Sorozatban hetedik győzelmét aratta a 12. fordulóban az Ibrány, Gellicki Máté együttese 3-1-re nyert a Nyírgyulaj ellen. Az Éllovas eddigi 10 sikere mellett egy döntetlent és egy vereséget jegyez úgy, hogy 56 szerzett góllal szemben 13-at kapott a bajnokságban. Az Ibrányiak nagy ecsedre is a 3 pont megszerzésének reményében utaznak. Játszottunk ellenük nyáron egy felkészülési mérkőzést, azt is egy góllal tudtuk megnyerni hazai pályán. Ismerjük őket, sőt, barátaink játszanak ott, de úgy érzem, hogyha mi 100%-on tudunk pörögni, a Nyírgyulaj elleni teljesítménytől többet tudunk letenni az asztalra, akkor van esélyünk megszerezni a 3 pontot. A nagyecseri csapat 6 Zsinórban győztes meccset követően játszott 1-1-es döntetlen Baktalórendházán a legutóbbi fordulóban. A rutinos támadó Ádámszky Róbert szerint az Éllovas ellen is van esélyük a győzelemre. Reméljük egy hajtós meccs lesz, mivel hogy az első játszik a második, amire nem gondolt itt senki nagyecseden. Tehát az őszi szezon végére, hogy második helyen vagyunk, úgymond egy nagy rangadót fogunk játszani, biztos, hogy mindent meg fogunk tenni. Egy nagyon jó csapat az Ibrányi, azt mondom, kiemelkedik a mezőnyből. De hogy mi se vagyunk ott véletlen, ezt viszont hétvégén bebizonyítjuk. Most a védekezést kell jobban megszervezni, mert Ibrány lendületesen nagyon jó támadó csapat, tehát többször láttuk őket, edzőmeccset is játszottunk. Tehát annak én azt mondom, az a kulcsa, mennyi ideig tudjuk rendesen kribusztolni a mérkőzést, és utána, hogy kijönnek, biztos vagyok benne, hogy lesznek nagyon nagy lehetőségeink. A szombaton 13 órakor kezdődő mérkőzésen mindkét oldalon lesznek hiányzók, a hazaiaknál Hóman Rihás sérülés, Bujáki Attila eltiltás, míg a vendégeknél Gergely Balázs és Somogyi Tibor szintén sérülés miatt hagyja ki a találkozót.